én is hajlamos vagyok aggódni, tehát ezeknek a videóknak annyira semmi tartalmuk nincsen, tehát tényleg semmi. Egy ilyen kérdőjel a ti fejetekbe, vagy egyfajta aggodalom is, vagy egyfajta önreflexió is, hogy úristen, ilyen gyorsan haladna a világ, hogy miért van az, hogy én nem értem, mert ez ugye hasonló a mi érzésünkhöz. Hogy szerintem egyébként nagyon sokan látják a problémáikat, úgyhogy ezt abszolút nem azt mondanám, hogy nincs jelen az önreflexió. Ami a mi kapcsolódásunkat veletek, vagy a saját gyerekeinkkel, vagy más fiatalokkal, abszolút elbizonytalanítja a fiatalokba. Hogyha az életed első egyharmadában már kimaxoltál mindent, akkor utána mi lesz? Akkor tartani fogod azt a szintet? Hát az nem lehetséges, jönnek utánad. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Tisztító Tűz podcast, ahol igyekszünk leégetni minden salakot a dolgokról, hogy valami igazságmorzsát találjunk, és nem titkolt célunk, hogy erőt adjunk a cselekvéshez, mert mi a cselekvés közössége vagyunk. Nagyon sokszor beszélnek a generációs összefogás szükségességéről, a generációs különbségekről, és most van annak a pillanata, amikor a podcastben is, a gyakorlatban is elkezdünk cselekedni azért, hogy a generációk, ha közelebb kerülnek egymáshoz, ezt nem tudjuk még pontosan, de a mai meghívottam Ókovács Benedek, akit nagy szeretettel köszöntök. Köszönöm. És itt mindig ilyen szakértők jelennek meg ilyen-olyan nagy tudású emberek. Az ő nagy tudása az, hogy annak a generációnak a tagja, akiről mi úgy nyilatkozunk, hogy a következő nemzedék. És ezért én magam is kíváncsi vagyok, hogy tudunk erről beszélgetni, vagy hogyan tudunk beszélgetni a generációs különbségekről, hogyan látod te saját magadat is, mert ilyenkor mindig el kell egy kicsit választani, hogy te magad mit gondolsz, meg hogy a többieket hogyan látod, nem a barátaidat, hanem mondjuk a tömegeket, hogy nektek milyen rálátásotok van a saját generációtokra. És ezzel is mélyből indulunk egyből, tehát hogy ne kelljen így bemelegíteni, hogy látsz-e te különbséget? Látsz-e te, ti szemszögetekből milyen generációs különbség látszik mondjuk a 50-esek és a 20-asok között? Húha, hát először is akkor ismételten köszönöm a lehetőséget, hogy én is megnéztem, miatt még időttem, hogy kik voltak már itt korábban, és így tényleg néztem, hogy én nekem miről kéne itt beszélnem, de megkísérjük akkor ezt a generációközi párbeszédet, hogyha van vallásközi párbeszéd, akkor generációközi párbeszéd esetleg. Hát a fő, biztos, hogy vannak különbségek, minden generáció között vannak különbségek, és ugye az 50-esek azok tulajdonképpen így a szüleink, és hogyha különbségeket, meg hasonlóságokat keresünk, akkor valószínűleg az egésznek az oka, hogy a szüleink neveltek minket, és a hasonlóságainkat, meg a különbségeket is indirekt módon biztosan ez meghatározza. Talán a Krúdy Gyulának van valami mondása, hogy a nemzedékeknek a lábnyomait, azokat nagyon figyelni kell, hogy észrevegyük, hogy hol ér véget az egyik, és hogy hol kezdődik az új nemzedéknek az első lábnyoma. És azért így 20 év környékén mi vagyunk most nagyjából ott, hogy a lábnyomainkat talán elkezdjük majd elhelyezni, vagy lerakni. És amúgy pont a napokban erről beszélgettem többekkel is, hogy igazából mit szeretnénk mi. Majd tudom, hogy fogunk erről is beszélni. Szóval a fő különbségnek, meg hasonlóságnak, hogyha ezeket mondanám, akkor a különbség az talán az, hogy az elköteleződés az talán nehezebb ennek a generációnak. Most lehet, hogy sarkit fogok fogalmazni, mert mindenre van példa, meg annak az ellenkezőire is, de egy kicsit, minthogyha arra lettünk volna kondicionálva, nem akarok mutogatni az 50-esekre, hogy legyünk felkészülve a váltásra mindig, hogy tudjunk váltani, hogyha kell. Ugye mindig így keressük a karrier lehetőséget. Egyébként erről is beszélgettünk pont tegnap, hogy mi igazából nem is hivatást keresünk feltétlenül, hanem karriert sokszor, és mennyire más a két szónak a jelentése. Azt meg így egyébként előjára mondanám, hogy én nem szerettek ilyen generációtemetésbe kezdeni, mert még tényleg csak a lábnyomainkat kezdjük majd elrakni, szóval honnan tudjuk, hogy mi lesz ebből, majd gyümölcséről a fát, és akkor majd meglátjuk, hogy el lehet-e minket hantolni, vagy sem. Tehát én teljesen sose tudok ilyen pessimista hangon beszélni, mert hát még nem látjuk, hogy mi lesz ebből, még ilyen nagyon korai jelek vannak, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz.
de az biztos, hogy ezeket így én tudom észlelni személyesen. És nyilván nem egy generáció nevében tudok beszélni, hiszen erre nem vagyok felhatalmazva senki által, de amit én esetleg így tudok látni, ami egy általános dolog, az az, hogy az elköteleződésnek van egy nehézsége, vagy egy kisebb eséllyel történik ez meg. Én most itt jegyzeteltem, és én nagyon köszönöm neked, mert ebbe a nagyon rövid és velős felütésbe több olyan témát is hoztál, amit, hogyha egyenként legalább még ilyen időtartama végigbeszélünk, akkor már nagyjából végére is érünk, mert hogy tényleg van ennek veleje. De visszatérnék még egyre, amit te nem témaként említettél, hanem egyfajta ilyen, mint egy ilyen tényközlés. Tehát amit a mi generációnk hiányosságnak lát, és nem benned személyesen nyilvánvalóan, hanem úgy általában, az pont az, hogy vajon magától értetődő-e a tömegek, a ti generációtok sokaságának a számára, hogy ezek a lépések egymásba fonódva, először egymás ugye bafonódva mennek, és utána válnak szét, de hogy az öregeknek, a nyomdokainak a folytatása, vagy abból nő ki. Igen. Vagy pedig van egyfajta tagadás, hogy már nincs tőlük, amit tanulni, ők egy teljesen másik világba éltek, most egy teljesen új világ jött létre, mert van ez a hang. És ezért, mintha ti magatokra lennétek hagyva abban, hogy ebben a teljesen új világban majd ti kitaláljátok, hogy mi lesz, de minden esetre tőlünk azért olyan sokat nem lehet tanulni. Tehát, hogy ez az összefonódás, ez mennyire, mert látom, hogy nálad ez egy ilyen nagyon egyértelmű, és a Krúdy Gyurára való hivatkozás, ez meg is alapozza azt, hogy nagyjából milyen értékrendi közösség van, de mégis hogy látod ezt? Itt is van egy mondás, valahogy nekem idézetmemóriám van egyébként bizonyos szempontból, hogy ezt nem tudom ki mondta, ezt szüleimtől hallottam, hogy nem azt kell követni, azt kell követni, amit az ősök követtek, és nem az ősöket. Ez a Kassai Lajos. Igen. És egyébként ezzel is nagyon tudok azonosulni én személyesen. Valóban ebben igazad van, hogy nem biztos, hogy ez feltétlenül természetes, ez az összekapcsolódása a nemzedékeknek, pedig hát valójában olyan szép erre rácsodálkozni, hogy ez egy ilyen folyamat, aminek mi egy eleme vagyunk, és ezért nem is lehet lebecsülni, meg felbecsülni sem a szerepünket. Tehát, hogy ha majd esetleg utánunk is jönnek, reméljük, akkor mi is csak egy leszünk ebben a hosszú láncban. Nem biztos, hogy a legerősebb vagy a legfényesebb, de az egyik eleme. És felbecsülni sem lehet, vagy lebecsülni sem lehet, mert közben meg a láncnak most jön ez a szeme, tehát hogyha ez a szem ez megtörik, itt megszakad ez a folyamat, akkor meg mi értelme az egésznek. Tehát ez egy ilyen kettősség, és hát akikkel én beszélek, és mondom, hogy valószínűleg erre fogunk visszatérni mindig, hogy én a barátaim körében, meg az ismerőseim körében egyébként nem látok rossz dolgokat, tehát hogy szerintem ez megvan nagyon sok emberben. De hát ez megint egy buborék a nagyon sokból, és hogyha meg általánosságra kell kivetíteni, akkor igen, itt már merülnek fel kérdések, hogy akkor ez olyan mennyire általános. Mert hogyha egyébként nemzedékről beszélünk, akkor én mondjuk 3 kategóriát tudnék elképzelni, hogy van egy, amit a nemzedékben én látok személyesen, ez mondjuk, nem tudom, ha nagyon úgy veszem, akkor mondjuk 150 ember, 200 ember, nem tudom, akiket ismerek, akár távolabbról is. Akkor lehet nézni ugyan a Z-generációt mondjuk, hogy Magyarországon, és akkor az az érintett korosztály. Megnézhetjük globálisan is, és ennek biztosan vannak átfedései, tehát az biztos, hogy ami globálisan jelen van, az minket is érint személyesen, de az is lehetséges, hogy vannak eltérések, és egyébként pedig, ami ilyen kivetített dolog és globális, az például az Instagram. Én csak néhány éve vagyok az Instagramon, úgyhogy én sokáig ezzel így nem is nagyon foglalkoztam, de adott esetben sok millió lájkos posztoknál lehet olyan tartalommal találkozni, ami egyébként, amivel én is tudok azonosulni. Tehát ami például egy családnak a szépségére csodálkozik rá. És ezzel nem akarok teljesen új témát behozni, de hogy közben meg van egy olyan vonal, egyébként ebből szerintem még sokat fognak foglalkozni ezzel politológusok, hogy a mostani amerikai választási kampányban is ennek mekkora szerepe volt, hogy a social médiában ilyen erősen meg tudtak jelenni
még ha volt is korlátozás, akkor ezek szerint ennek ellenére is ilyen hangok, de abszolút egyébként látni, hogy vannak tömegek, akik erre talán készen állnak, vagy akik ezt magukénak érzik még mindig. Miközben te felnőttél, most ha visszaemlékszel, te emlékszel azokra a fajta tartalmakra, amik itt-ott az interneten elérhetőek, cikkek, magazinok, filmek, rajzfilmek elejtett szikráiba, amiben azt üzenik, hogy itt egy teljesen új világ van, és hogy nem nagyon van, amit már az öregektől tanulni. Tehát, hogy ez volt-e ilyen érintettség? Mert mi ezt látjuk, hogy van egy ilyesfajta, ami a mi kapcsolódásunkat veletek, vagy a saját gyerekeinkkel, vagy más fiatalokkal, abszolút elbizonytalanítja a fiatalokba, hogy aztán az öreg, tehát a nagyszülőket kapcsolatosan meg még inkább. És mindig arra hegyezik ki, hogy hát a digitális benszülöttek azok tudják a kütyüket használni, és az öregek nem, és ezért megszűnt a bizalom, holott valószínűleg emberi dolgokban kéne kapcsolódni, de ez sem sikerül amiatt, hogy a digitális valódi különbség, ez egy nagyon jól látható különbség, a digitális eszközhasználata, vagy a digitális világhasználati különbségből ők az emberi eltávolodást is valamilyen módon el tudják érni, vagy ez érezhető volt, és ezzel, tehát hogy láttál-e te ilyet, vagy nem is láttál ilyet, vagy éreztél-e ilyet, vagy nem is volt ilyen? Most őszintén. Hát ebben több dolog is belejátszik még, amilyet konkrétan válaszolnék, hogy az első az, hogy ugye én 2004-ben születtem, tehát az ilyen internetes dolgok, azok úgy igazán a gyerekkornak az első 10-12 évéből teljesen kimaradtak. Tehát nekünk a nappaliban volt egy ilyen tévés szekrény, aminek be lehetett csukni az ajtaját, és abban volt egy dobozos tévé, és akkor azon néztünk mesét. És egyébként ezt a barátaimmal is mindig megállapítjuk már. Hát ugye minden generáció szereti a saját ilyen ikonikus pillanatait felfedezni, hogy akkor milyen meséket néztünk, meg ilyesmi. Ez egy nagyon kedvelt dolog szerintem, és ez például szerintem egy általános generációs hasonlóság, amit mindenki szeret, keresni a közös pontokat. És azért az internetnek ez a fajta jelenléte ott még nekem egyáltalán nincs meg, és nem tudom, hogy az informatika órán a gépet kapcsolgattuk meg, ilyesmi, tehát hogy az ott ebből a szempontból még nem volt meg, de meg nyilván ebben belejátszik az is, hogy az a környezet, amiben én felnőttem, az lehet, hogy eltér attól, ami másoknál van. Én csak azt tudom, hogy én ebben nőttem fel, és én egyébként annyira ezzel nem találkoztam ott. Ami viszont észrevettő, az persze, amit említettél, ezek az eszközhasználatban megjelenő különbségek. Ezt a barátnőm mesélte, hogy hallgatott egy podcastet, hogy a szülők nagyon fiatalosnak hiszik magukat általában. Tehát, hogy nekem Viberem van. Ez igaz. Van Vibered? Van. És fiatalosnak is hiszem magam. Vibert nem használja egy fiatal se. Csak a szüleikhez. Tehát nekem már nincs Viberem egyébként, mert szerencsére anyukám már a Messengerre ment fel, úgyhogy már megvan a közös felület. De hogy a Viber az például egy ilyen dolog szerintem, és nem akarok most konkrétan erre az apra kihegyezni, de hogy van egy ilyen dolog. De egyébként szerintem ezen nem érdemes fennakadni, tehát ez egy megmosolyogtató dolog. Én ezt szülőként is élvezni fogom szerintem, hogyha lesznek dolgok, amiket én már annyira nem tudok, meg amikben én már nem feltétlenül akarok belemenni. Most én nem a TikTokon akarok kommunikálni a gyerekeimmel, hanem az, hogy valahol elérjem őket, és akkor egy lépést mind a ketten tettünk, hogy én felmentem a Viberre, te meg még ott maradtál rajta, és akkor nekünk az legyen meg. De már van olyan is, amit te is unsz. Ez biztos. Tehát amiről te már leszálltál. Ez milyen érdekes, amiben be se szálltam. Ami elavult, igen. A TikTokkal azért vagyunk így szerintem elég sokan, hogy mi azzal már nem próbálkoztunk. Tehát meg most ez ugye nem akarom nagyon belevinni ezt, de hogy ez a brain rot, ami ugye most a legújabb dolog, amennyire tudom. Júj, most már nagyon, nagyon érzem azt, hogy milyen, amikor fiatalabbakról kell beszélni, és te se érted. Szóval ezt már mi is csak próbáljuk néha elkapni, akár a kisebb tesóktól, hogy ők most pontosan miről is beszélnek. Annyira keresem az értelmét, és nem találom, hogy ez már abszolút megvan. Tehát amit mondta, hogy különbség van generációk között, most már szerintem generáción belül is vannak különbségek. Tehát néhány év egy másik közegben, egy középiskolában eltöltött jelenlét, az például szerintem hihetetlen nagy változás. Ugye 2 éve léptem ki a középiskolából, és most már egyetemre járok, és a fiatalabb testvéreim, akik még visszajárnak a gimnáziumba,
ők teljesen más dolgokról beszélnek. És addig úgy éreztem, hogy valahogyan együtt vagyok velük ezekkel a dolgokkal, és mint hogyha azáltal, hogy kiléptem volna az iskolából és már egyetemre álljak, öregettem volna több évet. Nagyon érdekes. Volt egy olyan mondat, amit most itt elejtett, és abban bele akarok kapaszkodni, hogy pontosan hogyan kell, ugye, mert ez hasonló érzés lehet generációk között is, mint köztetek, amikor azt mondtad, hogy keresem ennek az új technológiának az értelmét, de nem látom, hogy mire lesz jó, hogy ez az érzés, ez egy ilyen kérdőjel a ti fejetekbe, vagy egyfajta aggodalom is, vagy egyfajta önreflexió is, hogy úristen, ilyen gyorsan haladna a világ, hogy miért van az, hogy én nem értem, mert ez ugye hasonló a mi érzésünkhöz, hogy ez hogy van? Ebben biztosan benne van, amiket elmondtál, tehát valóban egyszer lehet ezen derülni, hogy úgy tűnik már ez nekem magas, vagy alacsony, ezt most majd mindenki eldönti véleménye szerint, de valóban a felelősség is ott van mellette, tehát hogy oké, hogy ez van, és vicces, hogy én nem értem már, de valójában ez jó-e azoknak, akik ezt fogyasztják, tehát ez felmerül, és itt azért én is hajlamos vagyok aggódni, tehát ezeknek a videóknak annyira semmi tartalmuk nincsen, tehát tényleg semmi, hogy nem is lehet róluk beszélni. Ez már az a szint, hogy átküldöd, szembesülsz vele, és utána nem tudsz róla megszólni, mert nincs mi benne. Tehát, hogy teljesen üresek ezek a brain rot dolgok, és ami igazán aggasztó, és erről is beszéltem most pont múlt héten, azt hiszem egy csapat korombelivel, hogy amikor ez igazán fiatalon éri a gyerekeket, tehát erről is vannak ugye ezek a pszichológiai elméletek, hogy mikor az agynak milyen fázisa, hogy hogyan fejlődik. Tehát amikor ilyen kisgyermekként ezzel teljesen full szembe vannak állítva, akkor ez vajon milyen hatással lesz rájuk. És én nem akarom itt a szakértőt játszani, meg ezt sokkal felkészültebb emberek vannak, akik ezeket tudják, de az abszolút látható, hogy a figyelem problémák azok innen erednek. Tehát amit említettem, hogy nehezebben köteleződünk el, akár egy munkahely, akár egy ember mellett, annak biztosan köze van ehhez, nem lehet elválasztani tőle, hát ebben élünk. Ez az, amivel nap mint nap, napi sok órában szembesülünk, és ez valamilyen hatást biztosan kifejt, és hát innentől meg már csak ez ilyen józanész, hogy valószínűleg köze van egymáshoz a kettőnek. Úgyhogy valóban egyszerre van jelen az, hogy oké, én ezt már nem értem, nem is tudom benne keresni azt, hogy ők ebben mit szeretnek, meg az is, hogy vajon ez jó lesz-e nekik. Az elköteleződésre azért akarok kitérni, mert tényleg mondtál néhányat még a bevezetőbe, hihetetlen, hogy bármelyik fele el tudnánk menni, és nagyon érdekes, amit mondasz. Eddig is azért sok mindenre csodálkoztam rá. De az elköteleződésbe az elején azt mondtad, hogy talán azért olyan nehéz nektek, mert az 50-esek azt mondták, hogy a állandó változásra kell fölkészülni. Ez egy kérdés is, hogy vajon az 50-esek mondták, hogy a világ lett olyan, mondjuk az elmúlt 4-5 évben, akár a Covid után, hogy azelőtt egy cég mondjuk tudott 5 évre előre tervezni, aztán 2 évre előre tervezni, most meg egy régi mondás, hogyha meg akarod nevettetni az isteneket, akkor tervezz, de azért mégiscsak volt egy terv, most meg abszolút nem lehet semmit tervezni, mert fél év múlva már nem ugyanaz van. Nem csak technológia, meg kütyű, meg világ, mindenféle más szempontból. Tehát vajon a valóság, vagy az 50-es, illetve utána beszéltél talán a FOMO, tehát ez azért nem köteleződünk el, mert túl sok minden van, és akkor a fear of missing out, ugye, tehát hogy a kimaradástól való félelem, hogy hát egyik mert elkötelezek, mi mindenről maradok le. Ezek tudat alatti dolgok, tehát nagyon sokan nem fogalmazzák ezt meg, hogy van ilyen, hogy azért nem köteleződök el egy barátnő mellett, mert ott van az összes többi nőről lemaradok, azért nem köteleződök el egy sampon mellett, mert az összes többi samponról lemaradok, és ez egy folyamatos vergődésé teszi, aki tudattalanul éli az életét, hogy még menjünk bele ebbe az elköteleződés, hogy mit jelent számodra, vagy a többiek számára is. Tehát mindig ezt a kettősséget tartsuk fenn, mert azért látszik, hogy te egy tudatosan, nem akarom a többiekhez képest, te az életedet valahogy tudod kívülről is nézni. Ez egy nagyon fontos tulajdonság. És ezért a nemzedékedre is tudsz kívülről is ránézni, és a te buborékod valószínűleg egy kicsit másabb. Hogy
beszélj egy kicsit erről az elköteleződésről, amit ti erről gondoltok, vagy az elkötelezés hiányáról, amit ti erről gondoltok, hogy az milyen hatással van, mi lenne a jó. Ez egy... Értem. Amit itt is tudok mondani, az az, hogy vajon ki milyen célokkal vág neki az életének. Tehát, hogyha valaki boldog akar lenni, ami mondjuk nem egy rossz dolog, akkor, és a boldogságnak azt a teljességét akarja, ami nem csak az öröm, meg a mámor, hanem ami mellé társulhat, és amiben persze ez talán jelen is van, de ehhez szükséges időnként elköteleződni, és akkor azt mondani, hogy kitartok a döntésem mellett, és vállalom a következményeit, és aztán ebből hozom ki, ami van. Van egy ilyen ábra, hogy a múltban hányféle úton juthattál volna el a mostanáig, a mostani pontig, viszont csak egyet választottál, de a jelenben még mindig 1000 felé tudsz szétmenni, és amúgy ennek megvan a szépsége, meg a varázsa, tehát valóban nem kell ott maradni egy olyan szakon, amiről tudod, hogy semmi köze nem lesz utána az egész személyiségednek, meg ami egyszerűen nem neked való. Tehát nem a rossz döntésekbe kell beleragadni, abszolút, hanem inkább az, hogy döntéseket kell néha hozni, és szerintem ez az, ami a nehézség sok esetben, és ez egyébként magamon is tudom látni, tehát hogy sokszor van az, hogy nehezebb egy döntést meghozni, rugózom rajta egy ideig, és akkor magamnak kell mondani, hogy basszus, most ezt meghozzuk, ezt a döntést, és akkor magamra kell erőltetni egy kicsit. Különben meg ott fogok állni, hogy nagyon sok szép lehetőségem van, mindegyik nagyon vonzó, de nem tudtam választani. Konkrétan nem vágtál bele. Így van. Ez az belekezdési nehézség, ez egyébként jelen van az én életemben is, tehát egy vizsgaidőszakhoz úgy kell neki futni, hogy egyszer csak most már ráfogjam magamat, hogy akkor most 2 hétig droid életmódra rendezkedek be, pedig tudom, hogy el kell kezdenem, tehát ez jelen van, de valami miatt, amit nem tudom, hogy micsoda, ez nehezebb. Lehetséges, hogy ez korábban is nehéz volt egyébként, azt már ti tudjátok, de ebben én látok egy ilyen dolgot, ami szerintem nagyon sok más területen is jelen van. Tehát a döntés meghozatalától való félelem, nem tudom, hogy ez mennyire van benne. A FOMO is, amit említettél, igen, az is biztosan benne van. Azt ugye még az ilyen kütyüknél szokták mondogatni, hogy a gyerekeknek, hogy mennyire kell, mert hogy nem tudom, nem látja, ami éppen van. Egyébként ebben se hiszek egyáltalán, tehát a kishúgomnál én voltam a legerősebb képviselője annak, hogy ne kapjon okostelefont. Ő egyébként tündéri és nem is ellenkezett, nem volt ebből gond, de most pont a napokban mondtam, hogy ezt 8-ig még így kéne hagyni, mert szerintem éveket nyer ezzel. Tehát úgy is kapott most már mindenki laptopot, ott elérik egymást, úgyse lehet őt teljesen kivonni ebből, de egy okostelefon az és most lehet, hogy félrevittem a témát, de egy okostelefon attól nem lehet megszabadulni, az örökre ott van. Jó, nem nagyon félre, de ezt a varga betűt azért kihasználnám, mert mégiscsak kell lennie valamiféle olyan rálátásodnak a te szemszögedből és a te nemzedéked szempontjából, akik már látják ennek a kockázatait, tehát akik látták ennek a veszteseit is, hogy kellett látnotok a ti generációtokba azokat a veszteseket, akiktől megóvnátok a pár évvel fiatalabb húgotokat. Igen, itt erre gyorsan rácsatlakoznék, tehát hogy szerintem egyébként nagyon sokan látják a problémáikat, úgyhogy ezt abszolút nem azt mondanám, hogy nincs jelen az önreflexió, vagy annak a saját sirája. Problémáikat látják nagyon sokan? A sajátjaikat talán hajlamosabbak vagyunk kevésbé észrevenni, és inkább a többiekét látjuk, de a többiekében felfedezhetők a saját problémáink. Ugye azért az is jellemző eléggé a generációnkra, hogy azért eléggé uniformizálódik nagyon sok szempontból. Tehát, hogyha kimész az utcára, akkor látod ezeket a frizurákat, látod ezeket a cipőket, ruhákat. Azért ezek külső jegyek, de ezért mégis csak azt mutatják, hogy ami kívül arra van igény belül. Tehát miért jó ez az uniformizálódás? Senki nem szeret kilógni, szerintem. Mindenki kényelmesen el van ott a középmezőnyben valahol, vagy úgy képzeli, és ez valamifajta felelősségnek az elosztását, vagy az alól való kibújásra ad szerintem egy jó lehetőséget. De ugye az érdekes, hogy közben meg mindenki egyéniség is akar lenni. Egyéniség a más módján, tehát az egymástól elesett módokon akarunk nagyon sokan egyéniségek lenni, és ezért néznek ki szinte ugyanúgy ki Instagram profilok. Eltérő embereknek a profiljain mindenki az egyéniségét próbálja bemutatni, de
csak ugyanazt látom, és hát pont a egyéniségnek egyéniség kimutatásának ez a hihetetlen hajszolása, hogy én csak azért is különleges vagyok, ebből kerül bele mindenki ebbe a ugyanolyan vagyok vonalban. Nem tudom, hogy ez... Értem, hogy például az uniformizálódás melletti elköteleződés mellett, mert hozzuk vissza az elköteleződést is, igen. Nem lehetsz nagyon különböző, de az elköteleződéseid, specifikus elköteleződéseid, különleges saját elköteleződéseid nyomán leszel valóban különleges. Igen. És egyébként visszaigazolom neked, hogy életünk végéig küzdünk. Nem egy küzdelem, ez egy abszolút emberi tulajdonság, hogy bele kell állnunk nekünk is a nehéz szakaszaiba a hétnek, a hónapnak, az évnek, a munkának, a családnak. Úgy kell az, hogy halogatjuk a végéig, de aztán egyszer csak meg kell tenni. Ennek a gyakorlása zajlik most, amikor ti önállósodtok ilyen 20 körül, de ez örökre ennek a nehézsége fennmarad. A másik az, hogy az elköteleződés az milyen érdekes, hogy nem csak itt köteleződsz, hogy meghozol egy döntést, hanem mikor hosszú távon kell, vagy a hosszú távú munkának. Ez egy nagyon nagy kérdés a ti nemzedéketeknél, hogy a hosszú távú munka mennyire ijesztő, mennyire kinek, mikor tervek is vannak, mert nagyon gyorsan kéne az eredmény, de az elköteleződés azt jelenti, hogy lehet, hogy 5-10 évig kell újra meghoznom, hogy maradok pályán. Sokkal nehezebb. Hogy ezerszer hozol nehéz döntést még mindig, és egyszer csak meg lesz a siker, és akkor azt mondják, hogy szerencséd volt, ugye ez szokott lenni, igen. Hát neki szerencséje volt. Persze, mert 10 éve minden évben mondta 100-szor, hogy maradok a pályán. Hát meg választani azért mégiscsak könnyebb, mint valami mellett dönteni. Tehát amikor már választottál, és azt kell valahogyan újra és újra megerősítened magadban, hogy nem, én ezt már választottam, és akkor ebben teszem oda magamat. Igen, ez a hosszú távú munka, ugye nyilván ezt is biztos vannak nálam avatottabb szakértők, de hogy az is benne van természetesen, hogy azért nagyon sokan most már nem ezt nem tudom, 16 órázok egyet, és akkor 50 évig ugyanott dolgozom, és akkor majd nyugdíjban, akkor akkor majd jól visszaemlékezünk rá, hanem nyilván van ahogyan te is említetted, a világnak a változékonysága, meg az, hogy hogyan tolódik el az egész munkaerőpiac, hogyan változnak ezek a folyamatok, ezek biztosan hatással bírnak, de közben meg mégis néha úgy érzem, mondom, ez is még egy ilyen saját tapasztalatom, és egyébként ezzel nincs baj, mert emögött is tudatosság rejlik sokak részéről, de hogy nagyon építik a karriert, és én már látom az embereknek a szemében néha a csillogást, hogy akkor itt most ez egy lépcsőfok, akkor itt már a következőre figyelek, és akkor hogyan fogok fölfele jutni. De közben meg a hivatás az olyan szép, tehát hogy mi az, amiben tényleg megtalálod magadat, amiben értelmet találsz, és amit őszintén tudsz, ami mellett őszintén tudsz dönteni, és ami nem csak egy ilyen számító dolognak a része, hogy én itt most hogyan fogok minél följebb, meg minél magasabb presztízsre eljutni. Szerintem az erre való igény, ez nagyon gyorsan eltűnik, vagy nagyon visszaszorulóban van, és emögött biztosan az van, hogy ezt mondom, hogy most akkor boldog szeretnél lenni, vagy egy nagyon szép presztízst akarsz itt összehozni magadnak, amiben lehet, hogy nem leszel aztán boldog. Tehát az ilyen, talán ezen az alapkérdésen múlik, vagy hogy mi az, ami fontos neked, és azt meg nem tudom, hogy kinek mi a fontos. Nagyon örülök, hogy mert ezúttal vége fele szerettem volna visszatérni erre a karrier versus hivatás kérdésre. Mi befolyásolja azt, hogy nemzedékileg mi a fontos? Mert nyilván személyesen itt megint vannak jobb szülők, ebből nincsenek rossz szülők, de vannak, akik egyáltalán nem foglalkoznak ezzel, akiknek nincsenek beszélgetések, ahol nincsen egyfajta szülői tudatosság az összekapcsolódásba, hogy át akarjon adni valamit, vagy akár a bizonytalanságok kezelésére. Tehát van, ahol ez nem úgy van, ahol meg úgy van. Tehát látom, hogy gondolom nálatok lehet egyfajta olyan millió, de miből táplálkozik ez az egész karrier vágy, ami ilyen értelemben teljes ellentétes, és talán ilyen értelemben a hivatás az egy ilyen, az egy lesajnál dolog, hogy az olyan lesz, amilyen lesz, holott lehet abból is pénzt is csinálni, boldogságot, bármi mást is, de miért, honnan táplálkozik ez a karrier hajszolás, meg az, hogy gyors? Igen, azonnal várja az eredményeket, és egyébként azt még azért elmondom, hogy nagyon sokan egyébként elképesztő erőfeszítéseket tesznek. Tehát
megsüvegelendő mindenfajta ilyen, meg tehát szerte szét szakítják magukat, tényleg egészségtelenül akár oda teszik magukat mindenbe, és én itt igazából tényleg mindig csak azon gondolkodom, hogy nagyon remélem, hogy ők ezután boldogok lesznek, mert hogyha nem, akkor meg a visszatekintés is már nagyon máshogy fog kinézni. Mibe teszik oda magukat? Tehát inkább ez a fajta Instagram meggazdagodás, és akkor oda hihetetlen erőfeszítés lesznek, vagy valami igazi innováció, munka? Az lehet nagyon szakmai is, tehát hogy rengeteg, nem tudom, versenyen, különféle ezt a környezetet ezt el tudod képzelni, tehát hogy a kapcsolatépítés, tehát hogy ez egy, ahogyan ezt tényleg a nagykönyvben meg lehet írva, hogy erre nagyon odafigyelnek, és nem is szeretném egyáltalán ezt minősíteni, végül is ezt mindenki egyénileg tudja, hogy ő ezzel mit szeretne aztán kezdeni. Lehetséges, hogy szenzációs szuper céljaik vannak, amiket ők aztán majd hogyha a karrierjüknek olyan pontjára érnek, akkor majd azokat érvényesíteni szeretnének. Én csak mindig így egy kicsit ilyen ezt a visszafogottságot próbálom magamra is erőltetni, hogy nem kell, nem tudom, 20 pár évesen belerohanni már a teljes túlhajszoltságba, hogy én itt most akarom ezeket a különféle, nem tudom, milyen szép presztízsű állásokat, meg pozíciókat megszerezni, hát ez csak nem erről szól. Visszatérve az elköteleződéshez, az elköteleződés az valószínűleg azt is jelenti, hogy az életnek van egy ilyen íve, ami nem hiába ív, hát azt nem lehet egy ilyen szögegyenes vonallal az elején elkezdeni, hogy most azonnal felérek, és akkor utána egyébként mi jön? Tehát, hogyha az életed első egyharmadában már kimaxoltál mindent, akkor utána mi lesz? Akkor tartani fogod azt a szintet? Hát az nem lehetséges, jönnek utánad. Megint ott fognak mászni fel a létrákon, és aztán biztos lesz majd még valaki, aki még többet fog beletenni, aki még jobban tönkre ezért az egészségét, meg feláldoz nagyon sok fontos dolgot, és akkor ott maradsz hoppon. Nagyon szépen köszönöm. Rövidebb, még szeretnék beszélgetni veled, tehát a következő műsorokat is tervezek. Például egy következőt arra szeretnék felfűzni, hogy mik a ti félelmeitek, és azok honnan származnak, hogyan gondolkodtok ebben, kibe kapaszkodnátok, de ez legyen egy következő műsor. Nagyon szépen köszönöm, hogy nagyon éretten gondolkodva tudod a saját és a generációt kérdéseit is felvetni. Nekünk ez bizony nagyon komoly tanulság, nagyon örülök ennek, hogy itt voltál, és mindenkit arra bíztatok, hogy iratkozzon fel a csatornára, lájkoljon, és ugye az algoritmust az eteti, hogyha lájkok vannak és kommentek, de csak akinek kedve van. Örülök, hogy együtt voltunk. Gondolkodok ezeken a dolgokon, gondolkodunk együtt, és én örülök a fiataloknak is, akik ezt nézik, mert egyre több 16-18-20 éves fiatal is nézi a csatornát, azért, mert értékrendileg tudunk csak összefogni, és egy jobb világot értékrendi alapon tudunk építeni. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltál, köszönöm hogy itt voltatok, és hajrá együtt!